A Rákóczi utcai óvoda Méhecske csoportja adott ünnepi műsort az önkormányzati bölcsödék vezetőinek, nevelőinek a bölcsödék napi rendezvényen. Cserpakovics András polgármester elmondta, a város élete elképzelhetetlen az intézményrendszer nélkül. Mint mondja, idén arra is lehetőség van, hogy az elmúlt két évért köszönetet mondjon az önkormányzat a helytállásért, amit a járvány időszak alatt tanúsítottak a bölcsödék munkatársai. Ebben az intézményrendszerben kiemelten fontosnak nevezhetők azok, akik gyerekekkel, különösen kisgyerekekkel foglalkoznak, és ezen belül a bölcsöde az, ami nekünk természetes a mindennapokban, mert van, és azért természetes, hogy van, mert vannak olyan szakemberek, akik hivatásoknak választották, hogy igen, pici gyerekekkel foglalkoznak, és ez becsülettel, nagy hivatás tudattal és szeretettel végeznek is, és ez az alkalmas lehetőség arra, hogy az intézményvezetőkön keresztül is megköszönjük minden bölcsödében dolgozónak azt, hogy a mindennapokban teszi a dolgát, nagy szeretettel, alázattal a kisgyermekek érdekében. Székesfehérváron 6 önkormányzati bölcsöde működik. A polgármestertől ajándéktárgyakat vehettek át a bölcsödék vezetői. A legnehezebb és egyben a legszebb hivatás és a kisgyermeknevelői hivatás, hisz a legkisebbekkel, a legvédtelenebbekkel foglalkozunk, és építjük az útjukat, egyengetjük, kibontakoztatjuk a tehetségüket. Tulajdonképpen a bölcsödébe kezdődik az alapnevelés. Itt tanítjuk meg őket a szokásokra. Nagyon nehéz fizikailag és szellemileg is ez a hivatás, de úgy gondolom, hogy a gyermek szemébe a csillogó fény, az ölelés, a mosoly az, ami elismerést ad számunkra. A Rákóczi utcai óvoda Marci János tagóvodája új funkciót kapott. Július 1-jével az épület felújítása után a Nyitnikék bölcsöde költözik át, amely akkortól Marci János mini bölcsöde néven várja a kicsiket nap mint nap. Nagyon örülünk ennek a megújult, mint energetikailag, mint építészetileg megújult intézménynek. Jelenleg 26 gyermekünk van, az intézmény 32 férőhelyes, de mi mindig foglalkozunk integrált módon sajátos nevelési igényű gyermekek ellátásával, tehát valószínű, hogy a 32 főt nem fogja elérni, ez a jelentkezők számától függ mindig. Marci János végrendeletében 1894-ben 30 ezer forintot hagyományozott a városra, hogy felállítson egy óvodát. A Rákóczi utca 28 szám alatti kisdedóvó 10 évvel később fel is épült. Marci János festményét Simonné Juhász Ágnes, a Rákóczi utcai óvoda óvodaigazgatója adta át Rusznyák Lászlónénak, a leendő Marci János mini bölcsöde vezetőjének.